Két hét szünet után játszik ismét bajnoki mérkőzést a nyíregyházi kosársuli. Ezúttal nem jött rosszul a pihenő a keleti csoportlista vezetőjének, mivel Farkasinszki Orsolya és Fekete Dóra kivételével valamennyi játékos kisebb-nagyobb sérüléssel vagy betegséggel küszködött az elmúlt napokban. A pénteki találkozón így minden bizonnyal a szokásosnál több szerep jut majd a kadettkorú játékosoknak. A nyíregyháziak már többször játszottak a budapesti Kinizsi utcai teremben, amelynek szűkösségét a hazaiak általában igyekeznek a maguk javára fordítani. Több csapat is játszik ezen a pályán, már a Kislánk ellen is pontosan így játszottunk, és nem voltak kellemes tapasztalataink. Ettől függetlenül ugye egy alacsony szerkezetű MAFSZ ellen kell játszanunk, ahol ugye minden valószínűség szerint az egész pás letámadás az, amit megpróbálnak mindenféleképpen megoldani. Itt nálunk is, amikor itt a hazai pályán játszottunk is, ez benne volt. Maximálisan igyekeznek kihasználni azt, hogy fault határig védekeznek. Na most azt, hogy a fault határ most éppen Budapesten hol lesz, azt mondja, akkor az otthoni játékvezetés fogja éppen eldönteni. Az biztos, hogy nem szerencsés számunkra, hogy egy új játékvezetőt avatnak itt az NB1-B-s bajnokságban, ugye ő még magasabb szinten eddig nem fújt, csak ugye a Budapest bajnokságban. Hát meglátjuk, az is lehet, hogy olyan pozitív dolgokat fog megítélni, amire nem is számítottunk, és az is lehet, hogy ugye a hirtelen nagy teher alatt nem igazán lesz a helyzet magaslatán, de mi mindenféleképpen bízunk abban, hogy a csapatnak helyén lesz az esze, és ezt a mérkőzést meg fogjuk tudni nyerni. A nyíregyháziak egy nagyon hosszú győzelmi szériát követően szenvedtek két vereséget. Azóta már legyőzték a Kecskemétet, de a Szeged és a Vasas elleni mérkőzés nyomait még érzik a játékosok. Ezen valamilyen szinten emberileg is túl kell tennie az embernek magát. Ugye a Szeged és a Vasas mérkőzés az mind a kettő egy nagyon nehéz mérkőzés volt. Most a Kecskemét ellen is kicsit döcögősen ment az eleje, aztán nyilvánvalóan meg lesz. Sajnos fent Pesten is kemény mérkőzésre számítunk, de utána, hogyha négybe szeretnénk kerülni, ugyanolyan kemény mérkőzések fognak jönni. Úgyhogy ennek fényében dolgozunk keményen, és küzdünk tovább a céljainkért. A nyíregyházi kosársuli jelenleg az élen áll az amatőr nemzeti bajnokság keleti csoportjában. Farkasinszkijék az utolsó fordulóban szabadnaposok lesznek. Azt követően dől el, hogy az NKS hányadik helyen zárja az alapszakaszt, és melyik nyugati együttes lesz az ellenfel a rájátszásban.